Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az ODM és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Reneszánszát éli a felhő téma, mert forrong a szolgáltatások piaca, árverseny van. Emmi szolgáltatások garmadája épül, és frissül heti szinten, egyre többféle hibrid alternatíva jelenik meg. És hát itt ül az ember, aki egyszer évelején már vállalta kemény kérdéseinket a témában. Király István, a HP Microsoft felhő szakértője, nem mellesleg a Cloud Terminators blog alapítója. Ezúttal viszont hozott is magával valakit, még egy vendéget, méghozzá az egyik globális felhő nagyágyú, a Microsoft biztonsággal foglalkozó marketing menedzserét, Tóth András Mihályt. Üdvözlünk benneteket a stúdióban. Sziasztok! Sziasztok! Köszönjük, hogy eljöttetek. Köszönjük a meghívást. Köszi. Köszi. Köszönöm, hogy mindenki megköszönte. Ássunk tehát a mélyére a felhőbiztonságnak. Középiskolában az egyik kedvenc tárgyam a latin volt, még egyébként Cicerót is mentem fordítani Arpinóba egy versenyre, úgyhogy én in medias res kezdeném. Hát másfél éve emmilázban égünk így mindannyian, és egyre másra jönnek elő a példák, hogy hogyan veszélyeztetik az emmi alapú támadások az informatikai rendszereinket. Na de nyilván minden IT biztonsági gyártó, meg a felhőszolgáltatók is kijönnek a saját emmi alapú megoldásaikkal. Lehet, hogy rablóból lesz a legjobb pandúr? Vagy többet vesztettünk a réven, mint amennyit nyertünk a vámon itt az emmi kapcsán? Mit gondoltok erről? Most a Microsoft a rabló? Arra gondolsz? Nem, arra gondolok, hogy azon túl, hogy felhőszolgáltatásokban a biztonsági problémákat, de akár egyébként az on-premise megoldásoknál is jelentősen megnövelte az, hogy emmit tudnak használni a támadók. Ezt az emmit tudják használni a védekezők is. Csak az a kérdés, hogy kinek segít jobban. Ez a német autós szakmagazinnak volt egy ilyen dumája, hogy minden quattrónak megvan a maga hegye. Nálatok hogy van ez? Az talán nem kérdés, hogy a jó szándékkal használt eszközöknek megvan úgy általában a rossz szándékú megfelelője is. Én szoktam mondani, hogy kés az már évezredek óta velünk van, és valószínűleg nagyon sok ember életét könnyítette meg, a társadalmak életét, fejlődését könnyítette meg, ugyanakkor lehet rosszra is használni. Valószínűleg a mesterséges intelligencia is egy hasonló korai fázisában van még ennek az eszköznek a használatában. Egy fontos szempont lesz majd a technológiai fejlesztése mellett, egyébként kialakítani azokat az etikai irányelveket, illetve azt a jogszabályi környezetet, ami egyébként tudja szabályozni azt, hogy a rosszak minél kevésbé tudják nem megfelelő célra felhasználni a mesterséges intelligenciát. De egyébként ahogy felvezetted, egyébként ez teljesen jogos, valid, mi is látjuk, mi is érzékeljük, mint Microsoft, a globális biztonsági központunkban, hogy nagyon-nagyon kifinomult módszertanokat és eszközöket, saját fejlesztésű intelligencia eszközöket is használnak már. Mennyire terjedt el az a szemlélet, vagy hozzátok, hogy érkezik be az a szemlélet, hogy minket úgysem támadnak meg? Ez rendkívül erőteljes. Mondani egyet, aztán Pista majd utána tett hozzá a maga meglátásodat, de nagyon erős. Tehát a vállalatvezetőnek 2 évet csináltunk az IDC-vel egy közös felmérést az egész Közép-Kelet-Európában. És megkérdeztük a vállalatvezetőket és az informatikai szakértőket, hogy mit gondolnak arról, hogy informatikai biztonság, és 65% mondta azt, hogy náluk minden rendben van. Uh-huh. És ez a fajta látens, hamis biztonságérzet az egyik legnagyobb veszély a biztonság kapcsán, hiszen hozzánk még sose törtek be. 2, tőlünk nem lehet mit ellopni. És nagyon gyakran találkozunk ezzel a hozzáállással, hogy hát hozzám, miért törnének be? Hát nálunk nincsen semmi. Ugye a probléma azon, hogy ezt a rossz szándékú ember nem tudja. És jön, és meg fogja keresni, és be fog törni, és meg fogja keresni azokat az információkat, ami számára érték tud lenni. Tehát a hamis biztonságérzet a vállalati vezetőknél, és kifejezetten a felső vezetőkre is gondolok, üzenet nekik, hogy igenis foglalkozni kell a biztonsággal, mert jönni fognak. Azt én teljesen aláírom saját tapasztalatból is, hogy nincs
meg a félelemérzet reális, nem túlzó, reális szintje a cégvezetőkben, viszont azért nagyon sok vezető ért a számok nyelvén. Tehát, hogyha tudnátok egy pár ilyen adatot mondani, hogy mégis mekkora mennyiségű kibertámadással állunk szemben, és akkor ebben nyilván az is benne van, hogy egy támadásnak nem feltétlenül az az oka, hogy nekem pont annak a cégnek pont azok az adatai kellenek, és ez nekem olyan értékesek, hogy oda be akarok törni. Nekem pont elég, ha a cégnek értékesek azok az adatok, már nem nekem, hanem a támadónak, mert hogyha a cégtől elveszem és pénzért adom vissza, akkor én pénzt kerestem, a cég meg megkapta azt, ami amúgy az övé, csak elvettem. Tehát, hogy ilyen tekintetben egy picit próbáljunk már kedélyeket borzolni, hogy ez nem olyan kényelmes ez az IT világ. Szerintem nagyon nehéz számokat mondani, mert nagyon sok támadásról nem is tudunk. Tehát nem is derül ki. Illetve lehet, hogy cégen belül tudnak róla, de mondjuk eltitkolják. Ez az egyik dolog. A másik dolog pedig a kérdés elejére még egy picit reflektálnék, hogy ez a hamis biztonságérzetet még mindig az adja, hogy van tűzfalunk például. Vagy proxink, vagy valami hasonló szolgáltatásunk. Vagy jelszót használunk. Igen. És a nagyon nagy probléma szerintem az, hogy én ugye rendszerüzemeltetéssel foglalkoztam 15 évet cégeknél, hogy egy egyszerű többfaktoros hitelesítés is még mindig problémát jelent, legalábbis magyarországi cégeknek, és azt mondják, hogy minek ez nekünk, nem kell ez. Nekünk van erős jelszavunk. Igen, illetve nem jelent problémát, mert nem hajlandók bevezetni. Így van, tehát hogy nem használják. És ez a hamis biztonságérzetet, ugye ez növeli, ez a tűzfal, vagy ez hasonló megoldások, tehát ilyen régebbi, nem azt mondom, van vírusölő, tehát nem azt mondom, hogy elavult megoldások, hanem régi beidegződések. Így van. Ezek gátolják azt, hogy mi tudjunk használni jobb biztonsági megoldásokat, holott rendelkezésre áll rengeteg eszköz. Magyarországon az elmúlt időszakban ugye pár nagyobb cégről kiderült, és nyilvánossá is tették, vagy nyilvánosságra hozták ezeket a támadásokat. Egyiknél voltam is kint tavaly évben, és forintosítani nem merném, de óriási. Tehát 100 milliós nagyságrendekről beszélünk, és ez csak magyarországi cég, ahol ilyen ransomware támadás, de ennél azért sokkal kifinomultabb támadást intéztek a cég ellen, és ez csak egy vagy kettő, akiről tudunk ilyen nagyobbról az elmúlt 2 évből, és biztos, hogy nem ennyi céget támadtak meg. Viszont igen, szerintem ezért nehéz számot mondani. Hát most már ezért könnyebb lesz, mert hogyan is 2 hatálya alá tartozó cégeknek kötelező lesz legalább a hatóság felé adatot szolgáltatni erről. Még azért itt a számokat nem engedném, mert hát ha Andrásnak van. A biztonság, egyetértek Istvánnal, a biztonság önmagában nem egy olyan dolog, amiről szeretnek az emberek, a cégek információt megosztani, hogy kit hogy támadtak meg. Vagy nagyon intenzíven tagadják is, és ezek lehetnek magánszemélyek, vállalatok, kormányzati szervek. Mi is hallottunk bőven szerintem Magyarországon is erre példákat, hogy állítólag milyen támadások vannak. A saját, mint felhőszolgáltató, mi is mérjük azt, hogy mi történik. És 3 ilyen gondolatot hoznék ki ezekbe a saját méréseinkből, hogy mi a saját felhőszolgáltatásomban milyen biztonsági helyzeteket látunk. Az egyik az, hogy a jelszó elleni támadások száma, hiszen a jelszó a leggyengébb láncszem. Pontosabban csak a felhasználó, aki minden maraságot bekattint, mert nincsen kitrénelve, hogy mire szabad, mire nem szabad kattintani. Tehát a felhasználó egy óriási rizikófaktor, erről nem érdemes egy kicsit majd beszélnünk. És ez kihasználandó, a jelszó elleni támadások száma, ez másodpercenként 4000. Másodpercenként. Ez egy kicsit nyomatékosítsuk ezt. Akkor amióta elkezdődött az adás, már lassan 100 000-nél járunk. Jelszó elleni támadás volt hallgatóknak a világon. Brutális szám. És túl azon, hogy most 4000 sok vagy kevés, itt a tendencia az, ami szerintem inkább meglepő, vagy inkább még jobban ijesztő, az, hogy 12 hónap alatt ez 3-szorozódott. 12 hónap alatt 3-szorozódott. Na most, hogyha megnézzük, hogy az IT költségvetések egy cégen belül, azon belül a biztonsági költségvetések 3-szorozódtak-e az elmúlt 12 hónapban, akkor valószínűleg kijelenthetjük, hogy a cégek igen nagy része nem 3-szorozódtak. Tehát a támadás intenzitása az elképesztő mértékben növekszik, és ez még csak a jelszó elleni támadásoknak a kísérlete. A másik, amit látunk, az az, hogy mennyi idő telik el onnantól kezdve, hogy egy felhasználó, mint egyik leggyengébb láncszem vállalati biztonságban, a felhasználó bekattint egy phishing e-mailt, rá a linket, mennyi idő telik el addig, míg a támadó megszerez személyes adatot a felhasználó számítógépéről, ez lehet a céges adat, vagy személyes adat, vállalati információ, stb. Ez 1 óra 12 perc. Tehát tulajdonképpen 72 perc, és szerintem
csak 72 perc az az időablak, ami a védekezőknek rendelkezésére áll, hogy felismerje, hogy támadás történt, hogy megpróbálja kideríteni, hogy beavatkozzon, esetleg a kárt enyhíteni, illetve az, hogy ugye ne tudjon tovább terjedni. Azért ez 72 perc, és ez igaz december 24-én este 11 órakor megkezdődött támadásokra És ez rövidülni fog. Ez tendenciózusan biztos. Ez elképesztő rövid az idő, és akkor a harmadik szám, és akkor az utolsó, az pedig az, hogy elképesztő mennyiségű védekező szakértő, biztonsági szakértő hiányzik a piacon, ez szerint kb. 3,5 millió ember. Ebből Magyarországon is egy jó pár ezer jut, akik egyszerűen nincsenek ott, hogy védekezzenek. És ez a három szám aztán megmutatja a dinamikáját, az intenzitását, és talán a súlyosságát is a Én mondanék még egy negyedik számot is. Most direkt készülve az adásra olvasgattam riportokat. A Flexérának van talán a legfrissebb felhőszolgáltatási riportja, és hát az ügyfeleket kérdezték, tehát nem a szolgáltatót, az ügyfelek számomra is meglepő, de nagyon sok kihívást említettek a felhőszolgáltatások kapcsán, hogy ők milyen problémákkal küzdenek. Nyilván az első helyen a költségek állnak, de rögtön a második helyen a biztonsági megoldandó feladatokat említették. Nagyon sokszor találkozom én is ugye kiberbiztonsági cég, tehát hogy vannak gyakorlati praxisból származó tapasztalatok, amikor csörög a telefon. Ez 2 héten belül volt. Csörgött a telefon, és hogy egy ransomware támadás a nem létező és a hozzánk úgysem jön típusú gondolat megközelítésében megérkezett a telefon, hogy jó, de most mit csináljunk. A másik, hogy én ülök békésen a kanapémon, és valaki a kártyámmal fizet. Szerencsére egy McDonald'sban invitáltam meg egy reggelire valakit. Azt még mindig nem tudom, hogy a kártyát fizikailag hol másolták le, melyik piacon. Ez egy fontos szó. Piacon lemásolták a kártyámat. Tehát amit az időegységre, a beavatkozási időegységre szeretnék kiegészíteni, hogy jelen pillanatban egy banknál több mint 72 percig tartott felfüggeszteni a kártyát. Olvastam a sztoridat. És én ezt szeretném elmondani, hogy nekem nem az volt ezzel a bankkal a problémám, hogy 72 percbe telt fölfüggeszteni a kártyámat, hanem a mai napig nem kezdték el kinyomozni, hogy hol történt a klónozása a kártyának. Ugye szerencsére nagyon sokat vagyok veletek. Vannak HC infrastruktúrák, amiről a múltkor hallottunk egy kiváló eszmefuttatást. Ugye a bankhoz tartozó másik információs adattárolási lehetőség, hogy hol tároljuk, de ugyanígy a cégeknél is, hol tároljuk az adatokat. Nálatok ez a felhő infrastruktúra versus földi infrastruktúra, és a hozzátartozó kiberbiztonság, és ennek a mesterséges intelligencia támogatása, ez hogy alakul, vagy hogy néz ki, mi változott? Ugye a Microsoftnak elképesztően sok olyan szoftver terméke is van, ami nem feltétlenül annyira közismert, de CRM rendszereket tud működtetni, ugye? Tehát a Microsoftnak van applikációs termék megoldása is, igen, amit be lehet illeszteni egy ökoszisztémába, aminek a végeredménye lehet földi adattárolás, és lehet felhős adattárolás. Hogy mozog most a felhő versus föld? Hogy működtök? Hogy tudtok átállni? Milyen megoldásokkal bővült a Microsoftnak a termékportfóliója? Ez most hozzám szól, ez a kérdés? Mind a kettőtökhöz szól, és azért meglepődnék, hogyha a Microsoftos vendégünknek nem lenne hozzáfűzni valója. Óriási kanyarokat veszünk, és én általában mondatok első felére szeretnék reagálni, de az maradt meg a fejemben. Kezd azzal. A Laci, hivatkoztál az előbb, hogy olvastál egy tanulmányt tegnap vagy tegnap előtt. És nekem az jött le ebből, hogy ebből a tanulmányból te azt értelmezted, hogy azt válaszolták az ügyfelek, hogy a felhőbiztonság, tehát hogy a felhőbe költözés kapcsán a biztonság az egyik legnagyobb problémájuk, holott egyáltalán nem nehezebb biztonságosá tenni egy felhőkörnyezetet, mint egy földi környezetet, sőt sokkal könnyebb. Ezt azért szeretném leszögezni, mert üzemeltetéssel foglalkoztam. Tehát sokkal könnyebb és jobb lehetőségeink vannak, és jobb termékek vannak, hogyha felhőben vannak az adataink, hogy azokat megvédjük, mint hogy a földön. Most jó, tehát, ezzel együtt, tehát a cégek 3/4 említett legalább 6 kihívást vagy problémát, tehát nem 2-3, hanem 6-ot, amit neki úgy érzi, hogy meg kell oldani, és ebből a második helyen volt a biztonság. Aha, tehát valószínűleg ők azt gondolják, hogy ott
nehezen megvédeni az adataikat. Ezért mondják ezt. Vagy lehet, ez hogy nem tudják, hogy kell, a saját infrastruktúrát meg esetleg tudták, hogy akartam kell. kiukadni, de a saját infrastruktúránál is sokszor csak azt hiszik, hogy tudják, hogy kell megoldani. Vagy régebbi megoldások vannak, tehát az időfüggvény miatt, és azokat már esetleg kiismerték, és a felhő technológiát meg még nem ismerik eléggé. Na, ez egy nagyon nagy probléma, és ez egy valós probléma. Ez az egyik. A másik kérdésed az olyan kacifántos volt, hogy arra most átadom Andrásnak a szót először. Megpróbálom kihámozni, hogy mit szeretnél ebből megtudni, milyen információ. Három dolgot. Az egyik ugye pont a felhő technológiánál, ugye önmagában, amikor beduplikáljuk ezt az infrastruktúrát, hogy van egy a felhőben, meg van egy a... Tehát van egy hibrid infrastruktúra. Így van. Tehát ez volt az egyik kérdésem. A másik kérdésem, hogy tudjátok felkészíteni pont azokra a kihívásokra, ami a felhővel kapcsolatos, hogy tudjátok meggyőzni őket, hogy a felhő irányában induljanak el. Tehát ez volt az első gombóca ennek a kacifántos kérdésnek, ami kifejezetten a felhőre vonatkozik. Itt azért nem duplikációról van szó, hogy egy rendszert használunk, ugye? Mert az infrastruktúránk egy része az felhőben van, másik része a földön van, de általában ez nem duplikáció. Okay. Persze business continuity vagy disaster recovery miatt ugye lehet ez duplikáció természetesen, de az ugye egy másik eset. Egy szóba válaszolnék neked. Szándékosan fogalmazom, Pongyolán. Szóba válaszolnék neked, edukáció. Szerintem ez a legfontosabb, és ez viszont egy nagyon-nagyon hosszú folyamat. Tehát ez megtanítani annak idején tűzfalakat vásárolni a cégeket, volt rá 20 évünk, és most nincs 20 évünk, hogy megtanulják a cloudot. Sokkal gyorsabban kéne megtanulniuk használni ezeket a technológiákat. Hát ilyenhez jön nagyon jól egy blog vagy egy podcast. Viszont nincs erőforrásuk a cégeknek erre. Edukáció az egyértelműen kulcs. Azt látjuk, hogyha a cégeket megnézzük méret szerinti megoszlásban, hogy melyik vállalati szegmens hogyan reagál az elmúlt, hát most már 10 éven, már lassan nem is reakció, hogyan fogadja el a felhő technológiákat. Nagyvállalatoknál most már szerintem átléptük a kritikus pontot, ott már az, hogy valami felhős legyen, az attól való félelem az tulajdonképpen nem létezik. Nagyvállalati szegmensben, de hát ott azért van nagyvállalati IT, ott vannak irányelvek, poliszik, van tudás, van embermennyiség, még ha nem is elegendő, bármelyik rész is nincs elég pénz, nincs elég ember, de van elköteleződés. És értik az ebből származó üzleti előnyöt, akár az üzlet folytonosságot, ami szerintem a legfontosabb mozgatórugó a biztonság kapcsán. És egy cég vezető is érti, hogy miért kell. Üzlet folytonosságot kapok azért cserébe, hogy a biztonságba befektetek, és ezt egy vállalati vezető érti. Minél nagyobb egy cég, annál jobban érti. Ez a része én szerintem már nagyvállalati szegmens az halad, olyannyira, hogy ott már nem is az van, hogy on-prem vagy felhő, vagy on-prem is felhő, hanem az, hogy a felhőre a multi-cloud irányba mennek. Tehát a legnagyobbaknál már az a tendencia, hogy nem is mondják azt, hogy én most csak, ha a legnagyobbakon nézem, Amazon, Google vagy Microsoft felhőre teszem a voksomat, hanem nagyon tudatosan mennek abba az irányba, hogy több felhő stratégiát választok. Valamit Amazonon csinálok, valamit Microsofton, valamit Google-ben, rendkívül tudatosan, ami megint egy külön izgalmat hoz, hogy hogyan tudok egy ilyen több felhős infrastruktúrát egyébként üzemeltetni és megvédeni, de az megint egy része a beszélgetésnek. Egy másik része lenne. És ahogy megyünk a kisebb szervezetek felé, ott van még azt hiszem, a mai napig is hatalmas jelentősége az edukációnak, az evangelizációnak, hogy felhívjuk a vállalatvezetők figyelmét arra, hogy az üzletfolytonossághoz hozzá tud tenni a vállalati biztonság. Mert egy kis vállalat, ahol van egy ügyvezető tulajdonos, nagyon sok esetben az nagyon érti azt a tevékenységet, amire az ő cégét megalapította. Vannak 10-20-30-50-en 100-an már, de az IT még sok esetben még mindig ilyen kis momus, olyan muszáj, hogy legyen, valahogy meg kell oldani, persze legyen vírusírtó, meg tűzfalunk, mert azt már értik. Igen. De az, hogy egy magasabb szinten jönnek ma már a támadások, mint annak mondjuk a 90-es évek, vagy a 2000-es években elején voltak, az még nincs meg, és hát ezt folytatni kell. És itt jönnek a partnerek, a szakértőknek a hatalmas jelentősége, a podcastoknak, az ismeretterjesztésnek a súlya, hogy minél több, akár kisvállalati vezető is elfogadja a biztonságba való investálásnak a Szerintem itt van egyébként egy trade-off is, mert a nagy meg a kisvállalatnak ugye alapvető különbsége, hogy a nagyvállalatnak óriási értékei vannak, mind ügyfélszámban, mind bevételben, mind know-how-ban, amit meg kell védenie, és adott esetben egy piaci meglévő nagy piaci részesedést is meg kell védenie. A kisvállalatnak meg igazából kevesebb értéke van
szám szerint, hiszen ő kicsi, viszont neki meg a legfőbb értéke, hogy rugalmas. Most az a kérdés, hogy mennyire tudsz rugalmas lenni mondjuk felhő nélkül, és mennyire tudsz rugalmas lenni felhővel, tehát szerintem kiegészítve azt, amit mondtál, lehet, hogy a kisvállalatnál nem az üzletmenet folytonossága lesz a legfőbb érv mondjuk egy felhőszolgáltatás mellett, hanem az a rengeteg sablon folyamati minta, az a rengeteg extra funkció, az a sok-sok plugin és egyéb integráció, ami egy felhő környezetben magától értetődő, de ő a saját számítástechnikai eszközparkján soha nem tudná azt kifejleszteni, sem embere, sem pénze nincs rá. Tehát ilyen szempontból, hogyha rácsatlakozik egy felhő alapú szolgáltatás ügyfélkörére és azokra a funkciókra, az óriási előrelépés tud neki lenni, miközben lehet, hogy az üzletmenet folytonosságát annyira nem befolyásolja, mint amennyire mondjuk egy nagy vállalatnál. Mesélnék nektek egy sztorit, jó, hogy mekkora a probléma a magyar piacon. Egy pár hónappal ezelőtt megkeresett LinkedIn-en egy ismerős, hogy szia István, XY cégnél dolgozom, nem ott, ahol megismerkedtünk, tehát nem ott, ahol dolgoztunk együtt. Ez egy több milliárdos magyarországi vállalkozás, annyit szerintem még elmondhatok, hogy pénzügyi területen dolgozik, és nem tudom, hogy mekkora az IT csapat, de tudom, hogy körülbelül mekkora méretű a cég, tehát itt minimum több 100 fős cégről beszélünk, jó? Ezt írja a rendszergazda. Szeretnék veled beszélni, mert szeretnénk IT stratégiát kialakítani, de annyi mindent írnak az interneten, ez volt nekem az egyik furcsa mondat, hogy annyi mindent írnak az interneten, hogy milyen irányba menjünk, javasolj valamit. Tehát, hogy még a stratégia kialakítással is probléma van. Hát jó, tehát hogy használjuk felhőt, vagy ne használjunk probléma, felhőt. amit nem csinálunk gyakran, tehát hogyha nem szoktunk IT stratégiát csinálni, akkor nem fog menni elsőre nyilván. Tehát ez a jó megoldás. Most lehet, hogy ő legalább fogalmazott a rendszergazda, mert ugye most nem egy IT vezetővel leveleztem, de akkor is ez jelzi a problémának a súlyát. Hát egyfelől azt mindenképp jelzi, hogy ott a rendszergazdára bízták az IT stratégiát, ami nyilván badarság, tehát hogy ez nem Nem jó biztos, így. hogy rábízták, csak lehet, hogy is benne van a patin. Másrészt szerintem ez a jobbik eset, mert ő legalább felismerte a szükségét annak, hogy egy külső szakértőt be kell vonni. Lehet, hogy nem ez a legprofesszionálisabb módja a bevonásnak, de legalább rájött, hogy ő ezt nem fogja tudni jól megcsinálni egyedül. De ez egy nagyon jó példa. Zolinak mindkét szemed mögött egy egygondolatot látok. Most ez ezt így egyébként abszolút fogalmaznám így meg. van. Az egyik, hogy Jó, hogy két szeme van még. Ne legyek szemtelen, ugye? Nem tudom, lehetsz. Lehetsz, mert ez jó téma volt. Csak az egyik, az, hogy a rendszergazdának merül föl. Ugye, Nem biztos, hogy neki merült föl. Tehát most a sztoriból ennyire ne ragadjuk ki ezért a sztoriban egy nagyon fontos van, hogy a rendszergazda megkérdezett téged. Ami azt jelenti, hogy őt már elkezdte az üzlet kérdezni. Tehát neki valamiféle stratégiát kellett csinálni. Az elmúlt 2 évadban folyamatosan arról beszéltünk, hogy az üzlet és az IT hogy érti meg egymást. És hogy az IT nem érti az üzletet. Ezt szerettem volna az egyik szememben lévő gondolattal valahogy kifejezni. Másik pedig pont azon gondolkoztam, hogy 2 különböző típusú konferenciára járunk. Az egyik konferencián az IT-sok ülnek ott. Jellemzően ezen technológiáról beszélünk. Most is lesz egy ilyen, ahova megyünk. A technológiai kérdésekre technológiai válaszokkal szoktunk megfelelni. Ugye itt akkor, amikor felhőről beszélünk, akkor is egy ilyen technológiai kérdésre technológiai választ adunk meg, de ugyanakkor... Néha szabályozási választal is szoktunk. A compliance részt is fontosnak tartjuk, és ezt ki is emeljük. De ugyanakkor ültem ott olyan üzleti döntéshozók által kezdeményezett konferencián, ahol IT is akart válaszolni üzleti kérdésekre. És azt 2 dolog van. Az egyik, hogy 5 perc múlva fölálltak ezek az emberek, és kimentek a teremből. Nem értették, gondolom. A másik, hogy én megkaptam ugyanezt írásban, föltettem egy kérdést LinkedIn-en, és egészen exakt módon leírta, hogy elolvastam, és azért tartom unalmasnak, mert nem tudom beilleszteni a board meetingünkbe. Tehát egy büdzsétervezésnél igenis nekünk van felelősségünk. Tehát, hogyha most én az IT-sokról beszélek, oktatás, gazdasági informatika, nekem nem csak az üzleti vezetőket kell egy picit evangelizálnom az IT irányába, hogy mit jelentenek azok a 3-4 betűs, 5 betűs szavak, amiket használ egy IT-s, és triviálisnak tekinti az A konferencián, mert nem érti, hogy milyen súlya van pénzügyileg. Tehát akkor, amikor én azt mondom, hogy felhő, és a felhő irányába menjen el, akkor valóban tudja, hogy mit jelent az, hogy adatnövekedés
szempontjából mennyit fog ez jelenteni neki a jövő hónapban számlázásban. De ezt nem tudja az IT is sem megmondani. Mint ahogy azt sem fogja tudni megmondani. Rosszabb esetben rosszul tudja az IT is megmondani. Vagy rosszul, alábecsüli, rosszul. ugye? Tehát, hogy van hogy fölé sajnos, és emiatt nem akarnak cloudba menni, tehát hogy van mind a két oldal. Van az a gazdasági igazgató, aki azt mondja, hogy én évelején tudjam, hogy milyen támadások várhatók, és készítsem fel a céget arra, hogy most ebben mit gondoltok, hogy mit kéne mondanom annak a gazdasági igazgatónak? Hát hogyha 5 percenként változik, visszaadom András, parancsolj, segíts. Segíts elmondani a hallgatóknak. Pont egy pár héttel ezelőtt beszéltem egy volt kollégámmal, IT-szektorban dolgoztunk együtt sokáig, és ő kilépett, és most egy gyárnak a tulajdonosa, vezetője, egy ilyen kisebb magyarországi gyár. És rögtön belépett a tulajdonos szemlélet, a gazdasági szemlélet. És akkor beszélgettünk a biztonságról, akkor azt mondta nekem, hogy ő megpróbálta megnézni, kiszámolni azt, hogy mennyi pénzt érdemes vállalati biztonságra költenie. És azt szépen készített el egy Excel táblázatot, ahogy az ilyenkor illik, mint tulajdonos ügyvezető, IT háttértudással, és két dolgot számolt ki. Az egyik az, hogy annak a bekövetkezése, hogy egy olyan támadás érje az ő cégét, ami teljes vállalati megállásról vezet, zsarolóvírus erre a legjobb példa, annak a valószínűségét ő 5%-ra tette, körbenézett a piacon, hogy mi történik. Megnézte azt, a másik oldalon, megnézte azt is, hogy ha ez megtörténik, mekkora ez az üzleti kár. Ő azt számolta, hogy ez 200 millió forint. Tehát, és abból arra jött rá, hogy nagyon viszonylag kis valószínűséggel viszont óriási kár tud következni. És akkor levont azt a következtetést, hogy akkor mennyit érdemes rátenni. Érdemes-e rátenni informatikai biztonság növelésére a saját költségvetésében? Rájött arra, hogy igen, kb. 20-30 millió forintot érdemes most rátenni, mert ezzel jelentősen tudja csökkenteni a kockázatát annak. Mert az, hogy az esemény bekövetkezik-e, valószínűleg bekövetkezik, de annak a súlyossága, meg kiterjedtsége csökken azáltal, hogy csak egy-két gépem esik áldozatul, nem pedig mind a 120, és tovább tud menni a gyártásom, és innentől kezdve a káreseménye mértéke viszont jelentősen csökken. Tehát pont minap találkoztam ezzel az esettel, hogy egy magyar cég vezetője kiszámolta azt, hogy megérje IT-ba fektetni, IT biztonságba fektetni, és igen, egyszer egész azért, mert ezzel tudja csökkenteni a várható gazdasági kárnak a mértékét. Nagyon, nagyon érdekes. És ennek a kiszámolása egyébként csak válaszol a kérdés, hogy ennek a tudatossága, hogy ma ezt vállalatvezetők széles körben elkezdenek ezen gondolkodni, hogy akkor mekkora kár érhet engem, hogyha bekövetkezik bármilyen szintű biztonsági katasztrófa, ez egy izgalmas feladat. De ezt azért mások is kiszámolják szerencsére, csak ez még nem elterjedt. Tehát, igen, hogy azért én már 8-10 évvel ezelőtt dolgoztam olyan helyen külsősként, hogy azt mondták, hogy mit tudom én, 10 percen belül fel kell venni a telefont, vagy 5 percen belül meg kell nyitni a tiketet. Most nem a számok a fontosak, hanem hogy nagyon gyorsan kell reagálni. És megkérdeztük, hogy miért, meg ugye nagyon csúnya kötbérezés volt a szerződésünkben, mint külső szolgáltató, és azt mondta, hogy mert ők kiszámolták, szintén gyár, élelmiszeripar, hogy 1 millió euró percenként a veszteség. Percenként. Tehát ezt 7-8 évvel ezelőtt kiszámolták ilyen szépen, és azt mondta, hogy ezért ilyen szigorú a szerződésünk, aláírod, vagy nem írod alá. Így. És akkor mondtam, hogy oké, de akkor csináljunk cloudot, használjunk cloudot, mert olyan rendelkezésre állást kell biztosítani, amit valójában csak ott tudunk megcsinálni, mert a gyár az akkor még csak félig volt kész, tehát ugye folyamatosan bővítették, és a pénz az inkább, tehát a cashflow szempontjából, hogyha nézzük, a gyár bővítésére kellett, és inkább havidíjas irányba mentek le IT szolgáltatások terén, viszont szembeállítottak minket egy 1 milliós, ugye 0-24 a kamion bármikor beparkol, beönti a kukoricát, búzát, és abból ez 10 fajta termék. Ott nincs megállás, ott nincs olyan, hogy cloudba tettük a sorompó vezérlőt, és annyira féltek tőle, hogy a sorompó nem fog fölnyílni, hogyha a cloudban valami probléma van, ezért volt egy offline egység is hozzá, hogy őket is megnyugtassuk, meg mi is megnyugodjunk, de a beléptetést azt elvégeztük a földön, de a logolást már a cloudban, de hogyha nem elérhető, akkor meg később felküldi. De hogy már akkor is kiszámolták, tehát hogy szerencsére ez nem annyira ritka, de nem is elég gyakori. Ez a probléma. Én inkább ritkának érzem, de ez lehet, hogy szubjektív. Nagyon, nagyon nehéz ezt a számolást jól szemléltetni. Tehát én azt látom, mert mint gyakorló, mit tudom, tanácsadó, és vagy ültem én gyakorlatilag vezérigazgató helyettesként is IT-s sapkában, amikor tartozott hozzám büdzsétervezés, és olyan társosztályok szólnak bele ebbe a büdzsétervezésbe, akik nem feltétlenül érzik ennek a súlyát. Tehát, hogy most nem akarok, van 3 kedvencem, ebből egy, ez feltétlenül nehéz, de hogy
ugye akkor, amikor egy folyamatosságot mutatok, akkor a kiberbiztonsághoz tartozó költségnövekedés az nehezen indokolható. És azt a legnehezebb megmutatni, hogy egy adott soron 600 millió miért jelenik meg egy egyszeri beruházásban, és utána hogyan fogom tudni azt lejjebb csökkenteni, miközben folyamatosan költenem kell mindig mindenre. Tehát, hogy nyilván vannak periódusok. És bocsássatok meg még egy gondolat, hogy ebben például egy tök jó számolási alap, ezt most nem akarom kifejteni, hogy mikor, meg hol, meg milyen kutatásból jött ez össze, de hogy gyakorlatilag az 1% tehát az adózott árbevételhez képest az 1% alatti IT költség az a lemaradás. Az 1 és a 2% közötti az a stagnálás, és a 2% fölötti, és ezt értsük jól, ezt a 2% fölött, ez nem egy ilyen sarokkő, hogy most én ezt leütöm, és akkor 2% fölött mindent is, hanem 2% fölött jelenik meg az a lehetőség, amikor tudok különböző új fejlesztéseket, ez alatt értem a CRM-hez tartozó fejlesztéseimet, az üzletvitelhez tartozó fejlesztéseimet, a kiberbiztonsághoz történő fejlesztéseimet, bizonyos helyzetekben tesztelni és megnézni, hogy jobban tudok-e vele működni, kevesebb emberrel tudok-e működni, és ezt most értem az AI-hoz tartozó fejlesztésekre is. Őszintén szólva, ez az egyik legérdekesebb téma, amiről én szeretek beszélgetni, de a hallgatók azért indították el ezt a podcastot, hogy halljunk a felhőbiztonságnak a technikai részéről is. Viszont én tudnék egy jó átkötést tenni a két téma között. Tedd meg, de előtte hadd hívjam fel a figyelmet arra, hogy már egyszer számoltunk a mai adásban, csak lehet, hogy nem volt ennyire egyértelmű, de hogy elhangzott, hogy a világon 3,5 millió IT biztonsági szakember hiányzik. Egyébként egy másik szám, hogy Magyarországon is kb. 20 000 informatikus hiányzik a legfrissebb számítások szerint a rendszerből, a munkaéletből. És hát látjuk azt is, vagy beszéltünk erről is, hogy a különböző sapkában dolgozó IT-s kollégák, a rendszergazdától az IT vezetőig mennyire nehezen tudnak megfelelni ilyen idő és munkanyomás alatt a hiányzó szakemberek munkáját is maguk végezve a magas minőségű munkavégzés követelményének. Na most hogyan tud segíteni ebben az MI? Nekem ez volt a következő gondolatom, de lehet, hogy a te átkötésed is hasonló. Pont ugyanez lett volna. Tehát, hogy a problémát látjuk, érzékeljük, nincs elég ember, a támadások volumen elképesztő mértékben növekszik, és a cégeknél pedig a költségvetés pedig ez a biztosan nem nő vele arányosan. És akkor itt jön képbe, hogy hogyan lehet akár a mesterséges intelligenciát vállalaton belül használni arra, hogy jobban tudjak védekezni, hogy gyorsabban tudjak észlelni, reagálni, megérteni, hogy mi történik a vállalaton biztonsági területein. És a példa, amit most kiemelnék, a chat alapú kommunikáció, ezek a természetes nyelvi modellek, ezek elég népszerűek. A ChatGPT, szerintem mindenki ismeri, használta, kipróbálta már legalábbis, és szereti, nem szereti használni. És van egy olyan, még egy belső kihívás is az emberrel való ellátottságban, hogy egyrészt nagyon sok szakértő hiányzik, vannak juniorok, akik éppen csak belépnek, de ők még nincsenek ott azon a szinten, ahol egy senior ott van, még nem tudja annyira komplexen átlátni adott esetben a támadás, a részleteit, hogy történt, hogy épült föl, mint épült föl. Lát logokat, de abból, hogy ténylegesen mire lejön neki, hogy akkor itt ténylegesen hogy történt, mit kéne ellenőriznem, ez nálam még nincs meg kellő összetettségben. Viszont ha lenne egy nyelvi modell, ahol természetesen, és ott vannak ez az egyik. A másik az, hogy ott vannak természetesen adott esetben, ha vannak informatikai biztonsági rendszerek, és bízunk benne, hogy valami van, legalább a vírusító, a tűzfal, egy kétfaktoros autentikációnak, jaj, de örülnénk. Tehát, hogyha vannak is ilyen alkalmazások, aminek vannak képernyői felületei, amiket tudni kell használni. És akkor erre a szűk mesdjére, erre a probléma területre tud a mesterséges intelligenciának ez a természetes nyelvi modellje egyfajta segítséget adni a cégek számára, hogy természetesen, ahogy a ChatGPT-ben megszoktuk, egy prompton keresztül lehet kérdezni az informatikai biztonsági rendszertől, hogy történt a támadás, mi volt a módszertana, milyen kimenetei vannak, hol tartunk most, milyen gépek voltak érintettek. És ezekre a természetes szövegű kérdésekre, amit könnyen föl tudunk tenni, kapunk egy természetes szövegű választ. Ezáltal ugye mit tudunk elérni? A reakcióidő jelentősen le tud csökkenni, hiszen nem az, hogy be kell mennem a IT biztonsági rendszerekbe, ott képernyőkön keresztül megnézni azt, hogy mi hogy volt, és abból fejből összerakni, hogy tényleg mi történt, hanem
A meglévő adatokat felhasználva. Fázába a nyelvi modell ad nekem egy választ, ami valószínűleg valamelyes pontos, ugyanakkor elképesztően sokkal gyorsabb. Ez a Copilot for Cybersecurity vonal, ez hogy tud ebbe kapcsolódni? Hát a Microsoft megoldás rendszerben mi hoztuk az első olyan mesterséges intelligencia alkalmazás a security-ban, ami a nyelvi modellekre épül. Ugye itt vettük a ChatGPT-nek a modelljét, ami aztán bekerül a Microsoft felhőszolgáltatásába, lesz belőle a Copilot, ami több megoldás területen is tud segíteni, és a biztonsági megoldásainkat tudja kiegészíteni a Copilot for Security, ami kifejezetten az IT biztonság vállalaton belül lévő információs tudására épít, abból tanul, és abból tudja kiszolgálni a biztonsági szervezetet. Hát akkor ez egy olyan ChatGPT, ami nem az internetből tanul, hanem az én vállalati adataimból, meg a vállalati logjaimból tud tanulni, de ugyanúgy tudok tőle kérdezni, mint mondjuk a ChatGPT-től tudok kérdezni, tehát ezáltal végülis generatív MI áll mögötte a nyelvi oldalon. És ki az, aki beszélget egy ilyen Copilot for Security-vel? Ki a dedikált végfelhasználója egy ilyen alkalmazásnak? Továbbra is a biztonsági szakértők. Akiknek az munkáját tudjuk azzal segíteni, hogy mielőtt még elmélyül a szakrendszereknek a mélységeiben, előtte mégis egy képet tudunk adni gyorsan arról, hogy mi történt, hogy történt, milyen irányban érdemes esetleg a nyomozási munkáját továbbvinnie. És ezt egyfajta riasztás nyomán teszi meg a biztonsági szakember, tehát hogy van valami impulzus, hogy villog a piros lámpa, hogy igen, hát a szakrendszereknek üzennie kell, hogy baj van. Persze az is lehet egy prompt, hogy leül a reggel a gépen, és az, hogy mi történt tegnap. Voltam a probléma, igen. Voltam a probléma. Hát a 72 percet fejbe tartva ez késő lesz, de igen, értem. Késő, de lehet innen is kezdeni, de egyébként a szakrendszerek azért ott vannak, és azok is azért tudnak bőségesen. Meglévő IT security rendszereknek alertelnie kell, és akkor előveszed ezt a promptot, előveszed ezt a chat ablakot, ez egy böngésző alapú megoldás, és akkor azt mondod, hogy úristen, segítsél, mi történt. Jó, tehát most én nagyon egyszerűen lefordítva. Itt, ami nagyon fontos szerintem, hogy nagyobb IT rendszerekben óránként több gigabyte, vagy van, ahol percenként több gigabyte log keletkezik. Bizonyos különböző rendszerekben. Tehát van, ahol az endpoint protection-t is bevonják, a hitelesítéseket, stb. Tehát, hogy elképesztő mennyiségű, és ugye a mesterséges intelligencia sokkal gyorsabban, hát tulajdonképpen a másodperc töredéke alatt, vagy másodpercen belül meg fogja tudni keresni, fel fogja ismerni a mintákat, nem kell nekem scrollolni mondjuk ilyen több millió soros táblákat a logokban, keresgetni, szűrni, mindenféle lekérdező nyelvvel turkálni benne, hanem akkor megkérem őt, hogy ezt nagyon gyorsan végezze el, és ezt egyszerű természetes szövegként egy-két mondatban. Azért itt szerintem fontos a jó prompt szintén, tehát hogy azért ne azt tegyük föl neki, hogy milyen időjárás lesz ma, nyilvánvalóan, de ugye a promptolásra múltkor is beszéltünk, meg Copilotról is beszéltünk, ez egy picit másfajta Copilot, tehát ez elő van promptolva, elő van készítve, meg van tanítva, ez a nyelvi modell egy kicsit át van alakítva, tehát nem a szokásos ChatGPT nyelvi modellt kapjuk, hanem a Microsoft átalakította, ugye, és direkt arra készítette fel, hogy security incidensekre tudja nagyon gyorsan, hatékonyan válaszolni, segíteni, megkeresni a problémát. Úgyhogy ez így működik, és IT biztonsági szakembereknek kell használni, tehát nem a takarítónő fogja használni, ebbe biztosak lehetünk. Neki nem fog tudni jó választ adni, illetve a had is nem fogja érteni. Na jó. Hát hagyományainkhoz híven itt a sűrű szakmázást most egy picit megállítanám egy rövid időre, és váltanék a személyes vonalra. Minden adásunkban van egy személyes szál. Amikor teljesen, közös, ami egyáltalán nem az adásba illő, és nem biztos, hogy tudjuk, hogy szakmailag vagy nem szakmailag mit fog föltenni Laci. A lényeg, hogy mint ember is megismerjük egymást, ne csak mint szakember. Hát vastagon itt az iskola, úgyhogy ide kapcsolódna a kérdésem, hogy mi volt a kedvenc tantárgyatok, és miért? Ki kezdte? Kezdte. Aha. Hát attól függ, hogy általános iskola vagy gimnázium. Nekem gimnáziumban lett az informatika, de előtte amúgy a történelem volt, és történelem szakra készültem, de aztán csak földrajzra vettek fel, szóval azt is szeretem, és utána végeztem az informatikát. Tehát végül is ez a három volt, akkor így tudom mondani. És miért szeretted a törit akkor, hogy a legelső? Hát mert apukám is történész, meg a nővérem is, tehát ez ilyen családilag rám ragadt. A földrajz meg egy ilyen menekülő út volt, hogy töri-föci tanár leszek, a föci nem is olyan rossz, közel áll a törihez, vagy közel tud állni a törihez,
úgyhogy az informatika meg így közben, ahogy megismerkedtem az informatikával a gimnáziumban, akkor azt mondtam, hogy hú, hát ez egy nagyon új dolog, ez egy nagyon szuper dolog, UTP kábel, meg csillaghálózat, meg egyéb hubok voltak, még switchek nem is annyira, meg ilyesmi, és akkor ez nagyon megtetszett, hogy ez valami nagyon új dolog. Úgyhogy ez a 3, tehát nem egy volt, hanem igazándiból 3, és így cikcakkoztam mind a 3 között, és mind a 3-ból végeztem valamit. Köszi. Kicsit olyan anakronisztikusnak tűnik az ellentét, hogy kedvenc iskolai tantárgy, de ha egyet kell, akkor nekem az informatika szakkör a gimnáziumban. Tehát a hagyományos informatika óra az nem, mert az nem, de a szakkör önmagában, és akkor fönt a 3. emeleten, ugye külön kis zugban, egy zseniális pedagógussal, és a közösséggel, ami ott ugye kialakult akkoriban még főleg fiúk, azért az nekem nagyon-nagyon meghatározó élményem lett, még ha nem is végeztem aztán informatikát később, de valószínűleg az, hogy miért ebben az életben mentem tovább, ahhoz valószínűleg nagyon-nagyon sokat hozzátett. Igen, ez úgy adja magát. Nehéz azt mondani, hogy iskola. Volt egy, már nem emlékszem, hogy melyik munkahely, mert hogy édesapám és édesanyámhoz kötődő olyan helyről beszélünk, ahol Commodore 64-ek megjelentek. És arra emlékszem, hogy a Veszprém megyei földhivatal. És ott volt egy olyan ember, aki elkezdett programozni Basicben, és a gyerekeket, mert hogy akkor még be lehetett menni úgy a munkahelyre, hogy nem volt ilyen külön gyerekmegőrző rész, lezavarták oda, és ez az ember, ez így csinált magának egy ilyen szakkört, és bennünket tanított programozni, és az ominózus, a H betű a csillagok között síelős első basic programot igen. Tanította meg nekünk, és innen jött az informatika szeretete, amúgy történelem. Történelem szintén. Nem tudom, én mondtam már, hogy középiskolában latint tanultam. Cicerót már hallottuk. Igen, több tárgyat is szerettem. Egyébként nagyon nehéz volt középiskolában faktot választanom, mert a matekot és a magyart akkoriban teljesen egy szinten szerettem, meg érdekelt. De hogyha így valamilyen szívügyem tantárgy, az a latin volt, mert ez annyira egyedi volt, a tanárnő is olyan kisebb csoport volt, nem volt az egész osztály, 6-7-en tanultuk, és annyira unikális volt, hogy lehetett egyszerre tanulni nyelvet is, de nem beszélik, tehát hogy az olyan kicsit titkosabb, lehetett kultúrát is, azért abban a történelem is volt, hogy akkor az ott miért. Szóval, hogy az ilyen nagyon színes volt nekem nagyon tetszett. Használni tulajdonképpen azóta sem nagyon használom, de lehet, hogy nem is ez volt a célja. Most visszaemlékeztem, hogy hol hagytuk abba legutóbb, tehát nem most a 3 perccel ezelőtt, hanem hogy amikor István, te itt voltál legutóbb, akkor hol hagytuk abba a végén, és hogy ott hagytuk abba, hogy gyakorlatilag abszolút ilyen pull piac van, tehát hogy olyan gyorsan terjed az emmi eszközök felhasználása, hogy korlátozni kell időnként a hozzáférést meg a kapacitást. És változott ez azóta, hogy erről beszélgettünk az elmúlt fél évben, most már jobb a kapacitás teremtés, illetve hogy itt Magyarországon, ezt elég sokszor megkérdezzük a vendégektől, hogy Magyarországon és mondjuk a régióban vagy Európában összehasonlítva le vagyunk ebben maradva. Még egy pici hátteret, hogy nyáron voltam egy szuper meetupon, amiért ezúttal is hálás vagyok az Attracto, a Spark Institute és a PVC 3-asnak, és ezután posztoltam is az egyik szlájdot, amit ott láttam, az állt rajta, hogy a generatív emmit legalább heti szinten használók aránya nálunk 9%, és ez tehát viszonylag friss, mondjuk 3 hónappal ezelőtti adat, globálisan viszont 28%. Tehát 3-szor ennyi gyakorlatilag. Van erre statisztika a Microsoftnál, hogy különböző országokban milyen a ChatGPT terjedés, vagy akár a Copilotnak a használata, és hogy mitől függ ez, hogy mondjuk azt is néztem, hogy sok-sok plugin elérhető Microsoft környezeten kívüli megoldásokhoz is, tehát nem csak a saját házatok táján integráltok, hogy ettől is mondjuk azt gondolnám, hogy gyorsabban terjed egy ilyen megoldás. Most ez több kérdés volt, de hogy maradjunk először annál, hogy magyar és külföldi lemaradásra mi a tapasztalatotok, számadataitok? Kapacitásra válaszolok, mert azt kifelejtetted.
Kíváncsi voltam, hogy figyelsz, hogy mi volt az első kérdés. Kellett regisztrálni egy időben a Microsoftnál, hogyha GPT-t vagy hát OpenAI-t szerettünk volna használni Azure-ból. Amúgy most is kell még regisztrálni, de 24 órán belül jóvá hagyják, tehát szerintem ez már inkább valami más oka van, ezt lehet, hogy az Andris tudja, lehet, hogy nem. Tehát, hogy én, mint végfelhasználó, ennek az okát nem tudom, de jelen pillanatban kiszolgáljuk az ügyfeleket, tehát regisztrál is 24 óra múlva be van kapcsolva a szolgáltatás, vagy kevesebb, mint 24 óra múlva. És például egy ilyen végterméknek, mint a Copilot for Security, vagy az M365 Copilot, amiről beszéltünk, ott meg nincs kapacitás hiány. Tehát ugye ezek késztermékek, azok egy becsomagolt szolgáltatások, azok már ugye legtöbb a végfelhasználónak készült megoldások, ott egyszerűen be lehet már kattintani mind az M365 Copilotot, mind a Copilot for Security, ugye április 1-én, jó dátum, április 1-én indult, tehát itt nincs ilyen. Tehát én is gyorsan konfoltam magamnak a tegnap előtt egyet, nincs ilyen, tehát azonnal rendelkezésre áll, ott van, lehet használni, úgyhogy a kapacitás az szerintem úgymond megoldódott jelen pillanatban. Magyarországi számokat nem tudok, tudom, hogy a számokat szereted, és köszönöm, hogy megosztottad velünk, mert 9%-ot ezt nem hallottam. A környezetemben sokan használnak ChatGPT-t, általában ingyeneset, vagy a Bingbe beépülő mesterséges intelligenciát. Mind a kettő jó, viszont azt látom, hogy nem jól használják, ezért így ilyen felemás visszajelzések jönnek, hogy ez most igazándiból néha használom, de nem olyan nagy segítség. Ezt fél éve is mondtad. Igen, de ez még mindig. Hülyeséget kérdeztem, hülye választ kaptam, rossz a rendszer. Igen, valami ilyesmi volt. Erre vonatkozó publikus számokat nem oszthatok meg, hogy a Copilotnak milyen a használati aránya a különféle országokban, ez nem publikus a részünkről. A tendenciák azért érezhetőek, és azt azért tudom érzékeltetni. Míg azért Magyarországon is látjuk azt, hogy indul és terjed, és vállalati körben is a Copilotok, projektek már szépen elindultak. Arról is érdemes egy kicsit beszélgetni, hogy indul el egyébként egy Copilot projekt egy nagyvállalatnál. De azért még összességében azért Nyugat-Európa azért előttünk jár használati arányát tekintve. És a régió, arról azt adsz meg valamit, mert a régióban mondjuk mi hogyan állunk a környező országokhoz képest? Tehát, hogy csak arányokat, arról szabad beszélned? Tehát mondjuk egy Romániához képest, a Lengyelország, Csehország képest. Tehát, hogy... Hát valamelyes Lengyelország és Csehország előttünk jár. A Romániában körülbelül egy szinten vagyunk, érdekes, tehát a régión belül is egyébként vannak érzékelhető különbségek. A cseh piac, meg a lengyel piac amúgy is historikusan és több évtizedre visszamenőleg is mindig fejlettebb volt informatikában. Lényegesen közel állnak a német kultúrához, német gazdasági mentalitáshoz. Ebből adódik egyébként számos területen, hogy az IT-ban lényegesen előrébb járnak. Nálunk használatban is, és egyébként a Copilotban is. Mit láttok, hogy ezek a megoldások, amikor a Wordnél és az Excelnél többet szeretnének használni, mint ügyviteli rendszer? Ugye erre vannak megoldások. Ezeket segíti a Copilot, vagy nem segíti, vagy beépül, vagy nem? Tehát, tehát segítsetek egy picit körbejárni, hogy lehet egy lépést megtenni, hogy indul el a projekt, hogy lehet egy vállalatvezető számára kvázi egy picit segítséget adni abban, hogy hogyan kezdje el ezt a digitális világban ezeket a lépéseket. Hát ez a legnehezebb, mert a tanácsadók sem tudják sokszor, hogy például Copilotból rengetegféle van. Tehát ugye van majd Andris kijavít, van egy központi név, egy brand, nem is tudom, hogy hívom, egy termék, amit ugye Copilotnak hívunk, de ugye van M365 Copilot, Copilot for Security, Copilot for Dynamics, Copilot for nem tudom micsoda, biztos. Szerintem még én is tudok az összesről, pedig ezeket állandóan olvasgatom, nézegetem, és akkor mikor melyiket választom, mikor melyiket használjam, mit hogyan tudok használni, melyik mennyibe kerül, melyik mire való. Ez a legnehezebb, hogy elég sok termék elindult a piacon egyszerre, a Microsoft részéről is, és itt szintén az edukáció. Viszont azt látom, hogy HRP oldalon is, hogy például minket most, vagy engem most, mint tanácsadó, nem a partnerek, tehát nem az IT cégek keresnek meg Copilottal, hanem közvetlenül a végfelhasználók. Tehát olyan szintű lemaradásban vannak a magyarországi informatikai cégek egy része, hogy ők ezt még nem akarják használni, nem tudják használni, és a végfelhasználó, az ő ügyfelük megkerüli őket, és közvetlenül érdeklődik. És ez szerintem egy nagyon érdekes tendencia, tehát hogy ezt a százalékos arányt ezt följebb lehetne küzdeni, mert a piacon van rá érdeklődés, de még a köztes szolgáltatói
piac, akik eladják és bevezetik, a magyarországi IT cégek, egy része erre még egyáltalán nincsen felkészülve. Ez Hát lehet, hogy van egy ilyen elvi ellenállás, hogy hát ez nem az én megoldásom, akkor azt én nem, tehát hogy az Hát akkor az többi cloud van, szolgáltatásnál is lenne ilyen, érted? Tehát, hogy szerintem túl gyorsan robbant be, nekik túl gyorsan robbant be ez a dolog. Illetve hát a kapacitási hiányomról beszéltünk. Tehát ki fogja ezt nálunk megtanulni, hogyha állandóan le vagyunk terhelve című dolog. Viszont az ügyfél megcsesztet, hogy mi ez a Copilot, kéne nekem milyen, mert azt hallottam, hogy nagyon jó, vagy szeretném kipróbálni. Ilyenekkel én most tegnap is találkoztam, tegnap előtt is találkoztam, tehát közvetlenül ügyfél igénnyel, és akkor így most akkor hova csatornázzuk őt, hogy kitől vegye meg, és hogyan mutassuk meg, mert mint mi disztribútor közöttünk van még egy köztes réteg. Szóval most ezekről beszélgetünk például házon belül. Szóval ez a százalékot szerintem biztosan lehetne följebb. A másik probléma, neked válaszolva, hogy szerintem nagyon sok termék van, viszonylag gyorsan jelentek meg, tehát mit tudom, 1 éven belül, és erre még nincs eléggé felkészülve a magyarországi piac. De akkor az érdekes kérdés, hogy akkor mondjuk a cseh, lengyel vagy egyéb piac miért van rá felkészülve? Ugye? Tehát, hogy meg kéne vizsgálni. Andris említett egy ilyet az előbb, hogy arról is érdemes lenne beszélgetni, hogy hogyan indul egy ilyen projekt. Lehet, hogy most akkor ide kanyarodnék, mert lehet, hogy innen nézve fontos lenne, igen. Választ kapnánk a kérdéseinkre. Igen, igyekszem részben legalább valamiféle választ adni rá. Tehát honnan indul? Van egy szükséges előfeltétel. Fenn kell lenni a felhőben. Tehát legalább a produktivitás, tehát nevezzük ezt e-mailnek, Word, Excel, PowerPoint, csoportmunka, mint akár Teams, vagy Zoom, stb. Tehát amíg azok on-prem vannak, amíg on-prem használjuk file serveren az Excel fájlokat, ott tároljuk, addig nincs Copilot. Tehát egész egyszerűen a digitalizáció és a felhőbe menetel előfeltétel ahhoz, hogy bármilyen mesterséges intelligencia, egy nyelvi modell alapú mesterséges intelligenciát vállalat tudjon használni, hiszen valahonnan meg kell tanulnia a vállalat nyelvét is. Ez csak akkor történt, hogyha ezek a dokumentumok, adatbázisok a felhőben vannak. Ez egy szükséges előfeltétel. Ebben egyébként haladunk, a nagyvállalatok már nagyon jól állnak Magyarországon, a kis középvállalatok pedig zárkóznak föl, és mennek szintén a felhőbe. Tehát van egy előfeltétel. Na az, hogy mikor a cégek már ott vannak és üzemeltetik magukat, használják a levelezést, a naptárat, a közös dokumentummenedzsmentet, meetingeket már felhőben szerveznek, a biztonsági megoldásuk is a felhőben van, na akkor viszont eljön az a pillanat, általában van egy innovatív szereplő a cégen belül, aki azt mondja, hogy hoppá, hát mi már használunk M365-öt vagy. Van egy új újdonság benne, akkor ez a Copilot, hogyan tudnám ezt a ChatGPT részét használni? Mindig vannak ilyen innovatív szereplők a vállalaton belül, akik felismerik, hogy erre van igény. És ez szokott általában a projektnek a szikrája lenni. Amiért látunk a magyarországi nagyvállalati projekteknél, az az, hogy ezek a projektek jellemzően úgy indulnak, kell egy felsővezetői elkötelezettség, hogy oké, vágjunk bele arra, hogy a mesterséges intelligencia, ami egy rendkívül széles spektrumnak egy részszelete, ez a vállalati belső produktivitás, dokumentumok menedzsmentje, naptár, e-mailezés, chat alapú, stb. Erre nézzük meg, hogy mit lehetne itt fejlődni, na és akkor eljönnek a Microsoftnak a bizonyos Copilot megoldásai. És erre, amit létre szoktak hozni, az egy projekti team, aki megkapja a szent feladatául, hogy akkor nézzük meg, hogy mit lehetne ebből kihozni. Ezek több ezer fős magyarországi cégek, ahol milyen projektek már indulnak, kiválasztanak általában 100-200 dolgozót, lefedve a vállalatnak egy viszonylag szélesebb spektrumát, ők lesznek az ambasszádorok, ők lesznek azok a lelkes innovátorok, akiket először kiképeznek, elkezdik használni, tesztelni, és ők kezdik el a saját csoportjaikon belül az evangelizációt folytatni, és terjeszteni az igét, hogy mire lehet egyébként egy ilyen nyelvi modellt használni vállalaton belül. Itt nem a licenszek a drágák ebben, hanem maga a projekt, és egyébként ez úgy tűnik azért ez egy keményebb dió, hogy erre azokat akár infomunkásokat, akik Word-et, Excel-t, PowerPointot is használnak, meg csetelnek, stb. Felébreszteni bennük a vágyat, hogy akkor mi lenne, ha megkérdeznék tőle valamit, hogy ebből a Word file-ból csináljon már nekem egy PowerPointot. Ugye soha nem volt ilyen, hogy Wordből legyen PowerPoint, pedig tök jó lenne. És hogy eljutatni azt a fajta igényt, hogy akkor Wordből csinálja a PowerPointot, magától rakjon össze, szóval ennek a kultúrájának azért ezen kell sokat dolgozni, megint visszakanyarodva az oktatásra, evangelizációra, ez a szükséges előfeltétel. Nem drága, itt igazából a hozzáállást kell kialakítani. El tudom képzelni, hogy a cseh és a lengyel vállalati kultúrában ez egy picit könnyebben megy. Ugye ennek mindig van egy dinamikája, ez egy kicsit ilyen innovációmenedzsment kérdés is, bár itt az innováció az a Microsoftnál van, de az alkalmazás az már a cégnél van. Mert hogy van egy ilyen dinamika azért, hogy mind a kettőre szerintem láttatok ti is
példát, hogy van a rendkívül innovatív dolgozó, 1000 ötlete van, olvassa a Cloud Terminators blogot, és látja, hogy a Microsoft kijött a Copilottal, és akkor oda megy a főnökhöz, hogy fú, itt sokkal hatékonyabbak lehetnénk, ha így és így, és a főnök így néz rá, hogy de hát van Excel, PowerPoint, old meg. Tehát, hogy most nem fogok azért licenszeket költeni, 0 forinton van erre, nem? Tehát hagyj el. Úgy legyél kreatív, ahogy a keretek ahogy eddig voltál. Igen, vagy van a másik, hogy van a vizionárius vezető, hogy most jöttem ide, még van bennem energia, még meg akarom váltani a világot, még szeretnék valamit maradandót hagyni a cégben magam után. Ez egy elavult cég, ezt modernizálni kell. És akkor így megpróbál mindent, hogy és ezek a hülye dolgozók, ezek aztán tényleg semmit nem szeretnének változtatni. Erre van a hihetetlen elmaradott anekdota, hogy az egyik cégnél a 1000 éve ott ülő IT főnök mondta azt, hogy ez az főnök, így tovább. Támogatunk, ameddig valaki más nem mond. Jól tudom, hogy egyébként a partnereknek a HRP tart ilyen e-learning oktatásokat? Tartunk, és egyre többet is fogunk tartani, tehát most ősszel indul még egy csomó. Kérdezzük is a partnereket különben, hogy mire van szükségük. Most csinálunk ilyet, amiben én benne vagyok, azt tudom elmondani, csinálunk Copilot teljes demórendszert, egyedi doménnal, előkészített dokumentumokkal, SharePoint-ra feltöltött fájlokkal, OneDrive-ra feltöltött fájlokkal, mintapéldákkal, mintafeladatokkal. Azt odaadjuk a partnereinknek, ez nekem kell most készíteni. Most ez lesz az őszi projektem, és akkor kapnak egy ilyen Word file, vagy PDF file, majd meglátjuk, ahol step by step, ők le tudják próbálni, és kapnak hozzá mintafeladatokat, mintafájlokat, magyar nyelven csináljuk meg az egészet, és akkor azt mondjuk, hogy nézd meg, próbáljátok ki, egy cégnél 5-en, 6-an, 7-en, 8-an, attól függ, mekkora méretű cég, jelezzetek vissza, hogy tetszik-e, jó-e, mit építsünk még be, és utána legyetek szívesek, ugyanezt mutassátok meg az ügyfeleiteknek is. De amúgy meg az ügyfelek, megmondom, már érdeklődnek maguktól. Már nálad. Viszont igen. Már demo is kéne nekik, így akkor lesz egy demorendszer, és akkor csinálunk meg egy pár ilyen online oktatást is, meg ilyen videókat. Tehát itt nyelvi akadálya van annak, hogy mondjuk ne a Microsoftnak a demóit használja valaki, mert az már ott van április óta. Tehát, hát szerintem igen. Igen, sokan nem. Tehát lehet, hogy tud angolul, vagy mondjuk annyira tud angolul, hogy érti a videót, vagy feliratozva megnézi, vagy stb., de egyszerűen egy óckodnak tőle a kisebb partnerek, kisebb cégek, hogy akkor ők most ezzel angolul foglalkozzanak, úgyhogy csinálunk rá magyar nyelvű kontentet. Ez egy másik ilyen időzítésbeli akadálya, mondjuk egy cseh cégnél ez semmilyen problémát nem tapasztalok. Ő fölmegy az angol oldalakra, és leszedi a tudást. Így van. Ugye van az, hogy termékfókusz, hogy melyik megoldásban mit lehetne nyelvi modellel betenni. Amit látunk, hogy jól landol a vállalatvezetőknél, az a szerepkör alapú megközelítés. Tehát nem azt mondjuk, hogy mit lehet Word-ben, Excel-ben, PowerPoint, Teams-en vagy Security-ban csinálni a Copilottal, hanem azt nézzük meg, hogy adott részleg, egy marketing részleg hogyan tudja felhasználni a mesterséges intelligenciát a munkájának a javítására, egy sales részleg, egy ügyfélszolgálat. És ez a fajta megközelítésünk, egyébként úgy látom, személyesen én is nemrég tartottam egy bankvezetésnek elő egy demót, marketingre hegyeztük ki, hogy marketingben hogyan tud értéket teremteni a cég számára a mesterséges intelligencia, és ez látszott, hogy ez a fajta gondolkodás, hogy nem a termékből indulunk ki, hanem abból, hogy az ügyfél hogyan épül föl szervezetileg, hogy van sales unit, marketing unit, ügyfélszolgálat, stb. Na ez a fajta megközelítés nagyon-nagyon jól ment. Ez nagyon jó megközelítés. Ugye van olyan AI advisory board, aminek mind a ketten tagjai vagyunk, és azt látjuk jellemzően, hogy még akik eljönnek beszélgetni ezekre a ilyen bemutató körökre, ők semmi másra nem akarják használni, mint ez a hagyományos ChatGPT, hogy ilyen chat robotnak beállítva, majd akkor kérdezgessünk. De én azt gondolom, hogy ennél sokkal többet tud, meg azt látom a mi saját beszélgetéseinkből, hogy itt vannak ezek a termékek, és például a NIS 2-re kellett kialakítanunk egy olyan rendszert. Ezt most nem akarom így bőrére engedni, de hogy Microsoftos termékpalettáról választva össze lehet állítani egy kifejezetten NIS 2-höz tartozó, egyébként az IT biztonsági felelősnek ilyen adatrögzítő és a ChatGPT, vagy tehát az IT biztonsági felelősnek a Microsoft termékekkel kiegészített Security for Copilottal megtámogatott AI megoldást. Remélem meg tudtok erősíteni, hogy ugyanez a gondolkodásnak a kiterjesztése, az egy nagyon fontos, ez is egy ilyen evangelizáció, hogy oké, keressünk funkciókat, de akkor ahhoz vannak különböző támogatási rendszerek. Ezt jól látom, jól mondom? Nekem érdekes, amit az András mondott, mert ebből a szempontból túlságosan informatikus vagyok, és én ugyanúgy termék alapon akartam megközelíteni, de jó, hogy beszélünk róla, mert nem kezdtem még hozzá a munkához, már igazán kis csúszásban is vagyok, csak volt más feladat is.
Tehát én eddig úgy csináltam, és ezek szerint nem biztos, hogy jól csináltam, meg hát nem is vagyok meggyőződve róla soha, hogy mindig mindent jól csinálok, mert az butaság lenne, hogy van egy termék a Word, akkor a Wordben jelen pillanatban 3 vagy 4 funkciót tud a Copilot. Szöveg megírása, szöveg összefoglalása, stb. És akkor végigmegyek ezeken a szkenáriókon. Én miért csináltam eddig így, és hogyan tudnátok ti, mint Microsoft nekünk segíteni meg a piacnak, honnan tudnám én jól megírni, vagy honnan kapok én segítséget, hogy marketingesnek mire van szüksége, mert én informatikus vagyok. Ugye? Tehát, hogy hogyan, vagy egy logisztikusnak mire van szüksége. Ugye? Tehát hogyan tudok akkor olyan szkenáriót demózni, hogy én egy marketingessel tudjak beszélgetni, vagy egy logisztikussal, vagy egy raktárossal, vagy egy CEO-val, vagy... Tehát, hogy erre akkor gondolom van kész anyagotok, és akkor el kéne kérnem, és akkor el kéne fordítanom. Van annyira, hogy ez van publikusan, átküldöm a linkét. Tehát igen, megvannak ezek a szenáriók, az Adoption Frameworknek a része, hogy Copilotot egyébként marketing, sales, ügyfélszolgálat, jog, stb. Milyen területeken mit tud adni, és akkor csak egy példát, mint marketinges, én magam ezekből miket használok, tehát marketingen mire lehet használni a Copilotot, piackutatásra, SWOT elemzésre, kampány tervösszállításra, kampány anyag fejlesztésére, és ez a klasszikus ChatGPT-t arra használom, hogy csináljon valamit. Ez csak egy a többi közül. Van szenáriónk marketing költségvetés ellenőrzésre, ROI számításra, marketing ROI számításra. Mi azt szoktuk mondani, hogy van az ügyfél, az ügyfélnek pedig van egy irodaháza, az irodaházban pedig szobák vannak. Van a vezérigazgatóság, a sales unit, a marketing, a szerviz, ügyfélszolgálat, termékfejlesztés, stb. És mi ezt a módszertanunkat, a Copilotos módszertanunkat pedig erre mintára építettük meg, hogy egy sales szobában milyen sztorival érdemes bemenni, hogy a Copilotnak sikere tudjon lenni a marketingrevel. Átküldöm, esetleg itt is ki tudjátok tenni a linket. Mindenféleképpen. Érdemes ezt megnézni. De ezt nagy vállalatra ugye könnyebb ráhúzni, mert egy kis vállalatnál nem biztos, hogy ezek az egységek megvannak. És emiatt gondoltam én az ellenkezőjét erről, de abszolút nyitott vagyok az ilyen dolgokra. Megvannak, jó, tehát... Az igaz, a feladat az attól még megvan. Ha hát valahogy piacot azért még ő is kutatva, igen, és időnként ránézi a konkurenciát. El kell adnia, neki is kell termékeket, tudni a céget megjeleníteni, adott esetben egy SWOT elemzés sem biztos, igaz. Hát igen. Most ennél a pontnál még egy dologra hadd térjek ki így a vége felé, hogy többször beszéltünk már az adásban, hogy egy eszközberuházás, vagy egy EMI szolgáltatás igénybevétel akár, önmagában nem feltétlenül javítja a cégnek az eredményességét. Ahhoz az is kell, hogy átnézzük a folyamatokat, és adaptáljuk, és akkor valóban egy megújult folyamattal tudunk, ami már az eszközzel számol, meg az EMI szolgáltatással számol, dolgozni. Az IT-biztonságban, vagy akár így a Copilot for Security terén ezt tudjátok-e támogatni? Vannak esetleg folyamatsablonok, vagy kifejezetten inkább úgy vagytok vele, hogy inkább a tanácsadó az, aki ezt egyénileg egy-egy cégnél meg kell, hogy tudja oldani? A Copilotban folyamatsablonok, promptokat, illetve promptbookokat készítünk. Ugye a prompt meg a promptbook között az a jelentős különbség, hogy a prompt az olyan, hogy be kell írni, a promptbook meg tulajdonképpen, hogy István is említette, előkészítünk olyan kérdéseket, amelyek a leggyakoribb szenáriókra választ tudnak adni. Ezzel tudjuk segíteni a biztonsági szakértőknek a munkáját. Az biztos, hogy a folyamat integráció, és nagyon kész válaszom nincsen, de az kétségtelen az egy elengedhetetlen feltétel, hogy az üzemeltetési, a biztonsági szakértőknek is meg kell tanulniuk a saját munkarendjébe beintegrálni a Copilotot. Vagy a nagy nyelvi modelleket. Mi az, amiben tudsz segíteni, az én munkámban milyen ütemezéssel tud segíteni, mikor érdemes hozzáfordulni, amit ad válaszokat, azokat hogyan kell elfogadnom, mi az a pont, amikor viszont tényleg át kell lépnem a szakrendszerbe, és megnéznem a mélységeit. Ez bizonyára egy összetett tanulási folyamat. Azt nem tudom egész őszintén, hogy ebből mennyi ilyen kész módszertan van, amit már át tudunk adni. Hát április 1-én jött ki a termék, de hát itt megint pont a partnereknek megnéztem a van szükség. dokumentációt, nagyon jól elő van készítve. Igen, nagyon jól elő van készítve, hogy hogyan érdemes ezt használni, szóval a keretrendszert általában Microsoft biztosítja hozzá, hogyha egy új termék megjelenik, és nagyon jó. Én ugye most 2 napig foglalkoztam vele, hogy erről beszélgetünk, szeretek előtte megnézni magát a terméket,
a gyakorlatban is, tehát úgy, hogy belépek, használom, kérdezem, hogyan települ fel, hogyan működik, mihez kapcsolódik, milyen apik vannak hozzá, milyen egyéb kiegészítők vannak hozzá, és pillanatok alatt el tudtam indítani. Jó, hozzáteszem, sok Copilotot használtam már, tehát hogy az OpenAI-tól kezdve az M365 Copilot, stb. Tehát a Microsoft ökoszisztémát ismerem, termékeket ismerem, de nekem ez egy ilyen, mit tudom én, fél órán belül be tudtam üzemelni egy Copilot for Security-t. Annyira egyszerű, és a dokumentáció viszont nagyon-nagyon részletes hozzá. Szerintem ez egy nagy segítség. Ami nagy probléma, hogy ezek a Copilotoknak a használata szerintem felülről vezérelt kéne legyen. Most, amit én látok a cégeknél, az az, hogy ad-hoc egy ember nagyon érdeklődik, és valamit regisztrál valahol, és akár még véletlenül ott vállalati adatot is megoszthat, ahelyett, hogy fentről vezérelnénk ezt az egészet, és megmondanánk, hogy akkor van nekünk saját Copilotunk, ott csak oda szabad beírni ilyen adatokat, vagy behúzni olyan adatokat, stb. Ez szerintem egy nagy probléma. Én most azt látom, hogy vannak ezek az early adopterek, ezek a ambassadorok, akik nagyon kíváncsi emberek, és otthon is mindenféle felhőszolgáltatásra felregisztrálnak, és aztán a cégnél is azt elkezdik használni, ugye régen ezt szürke IT zónának hívtuk. Ez nagy probléma tud lenni, hogyha adat így kikerül mondjuk nem megfelelő helyre, de hát ez ugye az más rendszereknél is nagy probléma tud lenni. Nem látok még olyan helyet Magyarországon, ahol ez felülről vezérelt. Most nem az enterprise-okról beszélek nyilvánvalóan, ahol a Microsoft is segíti, te is előadást tartasz, letöltitek a vezetőségnek, hogy hogyan működik ez, bemutatjátok példákon, például a marketing példán keresztül, és akkor ők kijelölnek egy csapatot, amit elmeséltél, hanem kisebb cégeknél, hanem ez ilyen abszolút ad-hoc módon történik, és nagyon nagy összevisszaság van, és nagyon nagy káosz van. Reméljük ez le fog majd tisztulni, csak szerintem ez kicsit sok idő lesz. Az Early Adopter programból, egy éven keresztül ment az Early Adopter program, ebben a régiónkból is volt 24 cég, csináltunk egy felmérést, hogy hol jön ki a haszna annak, hogy nyelvi modelleket használok a vállalati biztonsági környezetemben. Oké, egy cég elkezd, hogy Copilot for Security-t, most a mai példánál maradva használni, mi jön ki belőle? És 2 számot érdemes ebből a kutatásból kiemelni. Egyrészt a juniorok munkáját, tehát junior elemző munkáját, akinek még nincs meg a kellő rutinja. Ott azt láttuk, hogy azáltal, hogy gyorsabban kap áttekintő jellegű válaszokat, az ő idő megspórolása kb. 24%. Tehát ő, mint egy junior ember, hogy nem kell elmenni a mindenféle szakrendszerekbe, és nézelődni, hogy kb. Mi történhetett, korlátozott rutinnal. Az, hogy kapott egy összefoglást a Copilottól, az idejének a 24%-át megtakarította. Azért mondhatjuk azt, hogy a 4 nap alatt... tehát 4 nap alatt megcsinálta az 5 napnyi munkát, vagy kap egy ingyen napot a hétvége felé. Tehát ugye azért 24% az, hogy mennyivel gyorsabban kerül képbe, az azért elég sok. Tehát náluk ez volt az idő megtakarításnak ez volt a jelentőség, hogy gyorsabban megértették, hogy mi a helyzet. A szenioroknál ott más volt a pozitív kimenet. Ott volt egy 9%-os időnyereség, tehát ők már... Rutinból megoldották, nem? A Copilot már írta, és már pontosan tudta, hogy mit kell csinálni. Nála viszont az volt, ők azt fogalmazták meg, hogy ez a 9%, amit időben megtakarítottak, azt viszont rá tudták tenni olyan projektre, amire amúgy sokkal kevesebb ideje volt, és sokkal nagyobb üzleti hasznot tudott használni. Tehát nála az idő megtakarítás, és szeniornál pedig ezt eredményezte. Meg szenior 9%-a pénzben, óradíjban számolva sokkal több, mint még a az is junior lehet, hogy 24, több, nem? még akár az is lehet. Még kiegészítem ugyanennek a HR aspektusát. Analitikusoknál a fluktuációs ráta az majd 30% fölötti volt. És egy Copilot bevezetés után ugyanezt a rátát, ezt lement 9-re. Mert megtaláltuk benne azt a mondatot, hogy mi volt az ismétlődő feladat, ami miatt kiégtek. Őket. És ez volt a zseniális, és ez az igazi megtakarítás, hogy gyakorlatilag azokat a típusú riasztásokat, mert innen jött az izé, hogy tudjátok-e, hogy mi a leggyakoribb riasztás? A jelszó rontás. Tehát a leggyakoribb riasztási tétel a jelszó rontás, de nyomozati időben ugyanúgy, mit tudom én, legyen átlag 8 perc, amivel elveszem az életét annak, hogy a legtöbb riasztás nyomozza ki, átlag 8 perc, ezzel elmegy egy nap. És emiatt volt a fluktuáció. És ebben bevezetve a Copilotot lehetett normalizálni és automatizálni folyamatokat, mert ezeket a típusú riasztásokat viszont meg már tudta figyelni, hogy ez most milyen mélységű és milyen besorolásban kell, hogy vele foglalkozzanak. És ezt is szeretném mondani, hogy ez is egy hozzáadott érték, csak ugye a számok, ugyanennek a számnak van egy másik aspektusa, ami meg a HR-nél lenne jó, ha úgy mutatkozna, hogy szövetség van ebben a szoftverbeszerzésnél
Igen, ilyennel kiválóan lehet támogatókat szerezni egy Copilothoz. Viszont szerintem ennyi elég lesz belőlünk, a többit azért rábízhatjuk a közönségünkre, hogy gondolják át. Köszönöm nektek, hogy itt voltatok, András és István. Köszönjük szépen a meghívást. Köszönjük arra a megbeszélgetést. Köszönjük.